mindenkit. Megdöglök. Befelé. Idő indul. A 8 percet, hanem 1 órát, köszönöm. Végre nem izad a kezem. Nem kattingat össze-vissza ez a nyomorult telefon, de random csapatot építünk. A pók nem költözött bele, mert nagyon verem. 14-es kaptunk, hol van meg a kártyám? Indul lesz az új Yanfei csapathoz. 30-ra le, vagy. Igen, de szépen befejezzük úgy, ahogy kell. Egyébként az előző 2 napig nem is csináltam meg, pedig tegnap előtt meg streameltem is. Ös csicsi. És de ha elemeltünk, mert pajzsunk is van, ilyen fejjel. És egy ajaká. Reméljünk, hogy nem egy pyro, cryo és dollár kapunk. És több gold kell majd, mint és a bigyusz, hát az még kéne. Bőven az összeset goldra fogom elvenni úgyis, ami van. Egy nap is még megcsinálok, aztán meglátjuk, hogy mennyi dolgot kapunk. Megfelelően azon majd később arra már megint a good side-ra rohadjon meg. Straight to the heart. Jó az. Nem is értem, hogy miért innen szoktam megközelíteni mindig ezt a napit, miért nem onnan föntről. Ne szellő. Tessed a hónaljamat. Mi nem tudom bemérni rendesen. Már nem is akarok főzni, csak legyen. Nem pusztultak halálra. Még mondjuk tip. Picit kéne a kritesen javítani, és egyből lelőnék egy ilyen köcsög slime-ot. Lelőhettem volna. Most a slime-est. Hol van a bejáratok? Na, kerülj beljebb. Senki szintet harmadszor nem akar lépni, jó. Még tojás sincs a bokrokba. Legalább ez gyorsan. Többiből meg csak lesz valami. Összes goldra, mert ebből... Ja, héten már volt egy. Akkor jó. Legalább ezeket a vasárnapokat még megtartották, olyan jó fejek voltak.
most a végére, de ez most el fog tűnni, nem baj. Hol van a... El se kapta. Érdekes ez a csapat. Érdekes egyelőre. Nem rossz. Nem rossz, és talán nem biztos, hogy kipróbálnám egyébként. Ők még egyszer, aztán irány táncolni, mert sose lesz kész. Na, vágyj már, bazd meg! Kezemen meg tudna számolni azt, hogy hányszor haltam meg. Azért, mert az a szar nem működik. Maga a fostos rendszer a játéknak, mert nem lehet karaktert váltani, mert bele van állva az agyamba. Hello, Imper. Hogy bírod ezt a döglődést? Nem tudom már hány napja, 35 fok fölött. Még szerdára mond még 39-et. Fú, basszus. Dolgaimmal egyelőre próbálok kész lenni így szeptember közepére, amikor is állítólag, tényleg neked még nem mondtam, hogy valamikor... Én azt mondtam, hogy 3 hónapot kellett várni a pszichiáterre, hogy egyáltalán időpontot foglaljunk. Ő meg azt mondta, hogy hát, hogy próbáljuk meg a családsegítőnél, megpróbáljuk a családsegítőnél, hogy járna-e Asperger szindrómára támogatást. Képzeld, beadjuk a kérelmet, hogy igen, szeretnék támogatást, akár havi 30 000 is lehet, ami tényleg nem rossz. Nyilván, hogy elbírálják, még 2 hónapot kell várni. Kicsit sem szabadnak amúgy. Még véletlenül se, hogy 3 hónap vállalkozásnak azért sorra kerüljek. Egy 5000 fős városban pszichiáterre, pszichiátrián még 2 hónapot várjak, hogy elbírál, mert az átfutási idő az annyira gyors, ezt mondom, ez átkúszási időnek is helyes. Meg szoktam mondani, hogyha meg ezt Veszprémben bírálják el, azért sümeg Veszprém ilyen 50 km, hogy elkezdek gyalog Veszprémben megpróbálnék elfutni, még az is sokkal gyorsabban meg lenne, mint 2 hónap. És akkor nem kell TB-t fizetni, mondjuk most se kell TB-t fizetni, mert így rászorultsági alapon, hogyha valaki nem dolgozik, akkor így simán úgy elbírálják, hogy akkor nem kell fizetni, ha nem dolgozol. Csak ugye évente ezt meg kell ismételni. Meg kell adni, hogy mi van a nevemen, dolgozok-e, mennyi a bevételem. És az alapján megerősítik, hogy 1 évig nem kell egyáltalán. Még a nagynéném mondta, hogy ő dolgozik ott, akik le vannak századékolva, vagy ki
valaki mellett dolgozik, annak például nincsen lába, és így vagy bármilyen fogyatékossága van, mint mondjuk nekem az Asperger, hogy sokkal előre felveszik őket. Mert nyilván kapják utána a támogatást. Még 4 órában azért tényleg nem lenne rossz. Valamit szeptember közepére most már tényleg jobban ráérnék mindenre. Na de még egy gold belefér. Úgy azért se rossz legalább ez az egész, mert mondjuk, hogy 90%-os kedvezményt kapnék a utazásokhoz. Mindig az a tetves! Balázsot! Balázsot! Talán nem is annyira baj ez a 2 hónapos vállalkozás, mondjuk, de mert az egész nyaramat elcseszné, hogyha folytatnám ezt az utazós sorozatot. Úgy néz ki, hogy rohadtul nem fogom. Egészen szeptemberig. Ha elbírálnak szeptemberre, akkor az előző 2 havit is megadják ugyanúgy. De csak azt tudok mondani, hogy nem teljesen seggfejek. Az mi a szárazságban a Balatonon? Idén még nem voltam, de ja, eléggé. Sokáig kell menni, hogy télig érjen. Mondják, hogy paksot is lekapcsolták már, mert annyira kevés. És akkor jöttek a konteósok, úgy fogadni mernék, hogy aki kiteszi az ilyen az igazság ideál.blog.hu oldalakra az ilyen hülyeségeket. Nem mondom, hogy a nagy többségük, de egy részük tudja, hogy direkt írja ki az ilyen összeesküvés elméleteket, hogy jól rögjenek azokon, akik elhiszik. Hogy Ausztriába elterelik a Dunát. Igen, és akkor majd... Hát nem tudom, látod-e a Dunát folyni? Az elég gyorsan el tud árasztani hatalmas területeket. Mondják, hogy de Ausztriába elterelik a Dunát, és akkor ezért van abszolút a száj, meg ezért nem jön hozzánk semmi. Jó, persze ott van az a ősnagyvalósi vízlépcső is Szlovákiában, de annyi vizet azért nem terelnek el. Vagy ha az annyi vizet el is terelnének, akkor... Tavaly miért nem okozott ez problémát, hogy le kelljen állítani a paksot? Tavaly előtt miért nem okozott problémát? Németleg Ausztriában tele van a Duna. Ja, csak itt a folyás is más, itt kicsit lelassul. Nincs annyi utánpótlás. De mégis csak egy medencében vagyunk. Na de ha már kivágok itt mindent. Ja, itt táncolunk, hol van? Itt van a... Remélem még aktuális, jó. Ehhez is még nyilván mindent meg kell csinálni. Sunspray Summer Resort, meg a... az éppen aktuális. Ja, tényleg itt a... lövőke volt.
több víznek, ja, hát ez az. Mondjuk ahogy láttak az elmúlt években, hogy a kedves előző kormányunknak az erdőgazdálkodása, meg a környezettel való hozzáállása, amikor rendszeresek voltak a tarvágások, hát vízgazdálkodásra lehetett éppen tökéletes. Nem mondom, hogy mindent az okozott, de nagyon sok mindent elcsesztek. Amikor a Balatont is beépítették a Mészárosnak a nyomorult szállóival, hát ő nem tehetett jó neki. Nem a Fidesz hibája a víz. Jó, tudom, hogy a globális éghajlatért nem ők tehetnek, meg nem tehetnek mindenért, de nagyon sok mindent tehettek volna azért, hogy egy kicsit enyhüljön a helyzet. 150 éve történő folyamat, ja. Amikor egy kormány, igaz, hogy 150 évhez éves eltörpülő 16 év alatt is nem csinál semmit. Nem azt mondom, hogy az visszafordíthatatlan problémát okoz, de jó pár évvel hátráltatja azt, hogy itt normalizálódjanak a dolgok. Vagy hát nem azt, hogy normalizálódjanak, hanem hátráltassa az elkerülhetetlent. Na de ja, tényleg, Niloékkal még nem beszéltem. Nilo, look. The dessert this time is a sweet and sour berry roll based on Master's apple roly-poly, but with szülinap berry juice instead. You know, I've always thought that the sweetness of apples and that of szülinap berries would go together. Great opportunity to try it out, don't you think? Jó lehetőség kipróbálni más gyümölcsökkel, nem gondolod? It's also got smetana from Nutcry in it. That should give it a unique texture. Nutcry? Miss Tori mentioned that many dishes from there have both some schneznial flavor and their own distinctive touches. And at a store, premium smetana costs 150,000 more a jar. Én nem tudom, Norinál lehetne venni egy olyat, csak úgy emlékbe. Mind a Monsterben is lehetne 150 000-ért venni ilyen gadgeteket. Oh, Barbara brought the stuff. The Knights of Favonius in her hometown imported tons of ingredients from Nutcry, some of which I'd forgotten to buy previously. De elfelejtettem még megvenni előtte, but 150,000 more a jar seems a bit pricey. How many border sports supplies could we purchase with that, I wonder? Hagyjatok nekem is. 150 000 morányit. One serving over here too, please. Oh, sure. What? Rush Lotus Spyman, when did the two of you arrive? Lehet, hogy kezdhettem volna később is. Már most dől rólam a víz. Amikor a smetánáról kezdtetek el beszélni. That feels like it should be Paimon's line. Yeah, whatever. You get to have it this time. Alright then, the captain of the guard and pâtissier extraordinaire will be with you shortly, brand new dish in hand. Sorry, what? Captain of the guard? Oh wait, this is something we were discussing previously. Nilo volt a mágikus tanár. Yeah, primary berbers, Malani calling Nilo the friendly magic teacher next door. Köszi, iszok. Már elfelejtem. Kevés már ez is jó is. Ja, egyébként most már ilyen literesbe iszok rendesen.
Ja, az a csapat összeállítás. Összekevertem a vízzel, de mindegy, akkor iszok. Erre is. Pújna nagyra rajden maguika. Pár kört akkor megyek majd velük. Vó, csak... Na várja. Van energiaital, csak most. Kávét ittam, aztán... Visszatettem még a felét, de ha szeretnéd, akkor hozok. Gondolt, hogy leálltam vele. Yeah. Legalább ez segít. Jó kis burn guava, nem szponzorált. Majd talán 1000 év múlva körülbelül. Azt. Azért néha heti egyszer legalább veszek egyet. Olvastam, igen, hol... She uses her own gentle way to break down deep truths so they click for everyone. In that case, I suppose I try to play this role in earnest this time. The guest by the name of Cedil asked me some questions about dance music. For instance, about how to dance along when you hear a new song. In other words, how to improvise in music and dance. To me, this is almost a matter of instinct. I can just find the right rhythm and the suitable style when I move. But I'm still not sure how to teach those who might have no experience at all. Now, don't worry too much about it, Nilu. Think about it this way. It's not entirely wrong to call Melusine's fairies of the nation of Hydro, right? And fairies are really smart cookies, aren't they? Igen, okos sütik ők. And now that our lead dancer Rush Lotus has arrived, Miss Cedil and the Melusines can just follow her lead. They'll be fine. They'll pick the other basic dance moves up easy peasy. That's true. Last time Rush Lotus used subtle guidance to get them to execute the right rhythms. I believe you can do the same for the Melusines. Hívja a Melusine mestermentornak. Paimon wants to learn too. If the dances aren't too hard. Tényleg nem táncoltam egyet se, akkor egy beszéd, egy tánc, egy beszéd, egy tánc. 3-as forgóba. You have an enjoy today, Veres Lotus. I'm happy for you. Happy for you. Boldog vagyok neked is. Úgy néz ki, hogy sok barátot szereztél. Thank you, Veres Lotus. This time around I've stayed in Atlan for more than half a month. Previously it was my first time experiencing life outside Sumeru. I've never even traveled very far at that time. And here at the Easy Breeze Holiday Resort, I've experienced something quite different from my time with the people of the Springs. Nathan really is amazing. Each of the 6 tribes has its own musical styles. When Kachina took me on a tour of the Children of Echoes, I got to see their unique dance battles. Some of their moves are really impressive, like the one where they push out the ground with one hand and lift their body into the air. Or the one where they lie on their stomachs or backs and begin to spin rapidly. És nyomják a freestyle-t. I never knew strength could be expressed through dance like that. Mindenkinek megvannak a specialitásai. Yes, I couldn't imagine what it would be like to do that dance for myself. Of
course, it's probably not wise to force yourself to learn everything, but we can be open to new things like Mualani. One's art must constantly seek nourishment to grow into something lovelier, isn't it so? On that note, I think I've learned a thing or two, thanks to Deaconess Barbara for Mastered as well. Barbara told about the energy in dance. As you know, dancing was not supported in Sumeru in the past, or to autumn. This restriction has long since been lifted, but all habits die hard, you know. As such, our songs and dances continue to prize wisdom, elegance and beauty, incorporating no exaggerated movements. Dia says that this is what they call cultural inertia. It's all a bit profane for me though. Évekbe telik, míg a sebperspektívák megváltoznak. I see, so that's how it is. By contrast, Barbara seems much freer when she dances. It's very cute, I'd say. But, and I do think it's a shame that this happens, she seems a bit too polite when talking to me. That's not quite right. Would reserved be a better way to put it? Is it because of her position, or is there something else? Találkoztak úgy, hogy nem biztos benne, hogy hogyan haladjon tovább. Is that so? Don't worry, I'll wait for her to be ready. I'd love to be friends with her, just like I am with Mualani. Úgy bármennyire is szerettem volna, idén még talán Tapolcán kívül egyszer, még így június elején, még nem tudom nálatok hogy volt, de június elején valami indokoltan hideg volt, csak úgy mint tavaly augusztus végén. Remélem azért jövőre az utazó sorozattal, akkor minden városra megpróbálok elmenni. Ez nyilván Balaton, Ederich Balaton, Tördemiszt az összes balatoni strandot megnézem. És kiértékelem őket egy külön videóba. A fizetős rögtön 2 csillag mínusszal kezd. Ja, már itt se vagy, nem mindegy. Yahoo! Hey there, Rush Lotus. Here's your dance party captain of the guard reporting in. Telekítettél magadért, Mualani? Oh, you mean inviting Barbara? Was it a pleasant surprise to see one of your friends from Mastered? Már majdnem azt gondoltam, hogy rossz stúdióba jöttem. If we had to do the math on this sequence of events, I guess we have Shilonen and Varesta to thank in the end. They were friendly Mastered who sent a postcard with Barbara drawn on it to Nepeka. Shilonen handed me the card and did some asking around, which led me to finding this amazing dancer from Mastered. Once I knew, I just had to invite her over. Otherwise, I'd never be able to shake the feeling that we were missing a crucial piece in our dance party puzzle. We've had friends from the Knights of Favonius visit previously. They're bold and courageous, and they get along great with us people of the Springs. It just so happened that I met a knight I had made friends with back then, and got them to send a letter through the Adventurers Guild, which was delivered to Barbara.
egyesületnek, amit később elszállítottak Vasbaránnak. Still, if you hadn't already just invited Neely over from Sumero and didn't have a million and one things left to set up, I would have gone to Masters myself. I mean, that would have been the honest thing to do, right? Not to mention how I've been curious about Masters for some time now. It seems like tons of fun. Nem mondanám csak mókásnak. Anyway, I'm totally adding it to my list of tour destinations. After this dance party is over, I need to help Amina supervise the training of our new warriors. And if all goes to plan, I can continue touring once it's over. Look out now, you never know when I show up in a place both familiar yet unexpected and surprise you. És majd emlékeztessetek arra, hogy ne beszéljek többet erről az utazós dologról, mert tudom, hogy halálosan unalmas. Mi a tököm? Mi a tököm ez? Játlagos hónapba körül mennyit költ a háziállat eltartására, és a legalacsonyabb összeg 9 millió vagy kevesebb. Hónapban háziállatra. Meg a keresnék annyit. Basszus. Jó, még egy negyedik kérdésre válaszolok itt. Vagy nem, mert hosszú. Ash Lotus, having fun so far? Barbara and Miss Nino have nothing but high praise from Bualanis mastered Natlan fusion food. If you're tired or hungry, you should definitely try it. Jó vagyok, mi van veled? Well... I'm kinda excited actually. Meg izgatott vagyok, izgatott. But I never really talked about dancing with friends from abroad before. Definitely not with two friends who are this amazing. Well, told me all about Miss Nino beforehand, so I knew what to expect. Speaking with her feels like you're listening to a lullaby. Not in the sense that you'll fall asleep, but more that your body and mind get so relaxed. She's slow, gentle, calm, and so reassuring. Mission Onologia. I knew I was onto something. And then there's Miss Barbara. I was honestly a bit worried before meeting her. After all, I've heard that she's Master's most popular idol. That makes her a superstar, right? So I was thinking, would I upset her if I mess up in some way? Luckily, she turned out to be super easygoing as well. Her vibe is a bit different from Nido's. She feels more like a bubble. Light, floaty and shiny. That's the feeling she gives off. Honestly, I didn't think I'd ever met two girls like Melusine. Two more girls like Melusine? You know, people who could roll with every dance move I suggested on the first try. Találkozunk gyakrabban. Totally, I treasure this time we have for sure. Hello there, another night. I only found out upon arriving in Natlan how much everyone here respects you. I say, sometimes beats how much masters respect you as the ordinary knight. Mennyire tisztelnek engem becsületbeli lovaként.
mintha egy... Annyi szöveg van itt, mintha Jarkonnal beszélgetnék. Jarkon quest után. Csak azt tettem, hogy tudtam, hogy segítsek, essek. Speaking of which, I'd like to give you a bit of advice as a friend. You can't always pour yourself into various commissions and focus solely on fulfilling the wishes of others. Mint ahogy én is. You've gotta take some time for your body and mind too. Don't let the fatigue build up. You know, like my sister does. Igen, aki az első napban kifogyasztja a kávé kvótáját. Vigyázok magamra. This kind of relaxing gathering works great for that. You can definitely stand to organize similar events when you're with your friends in other nations. Mikor találkozol barátaiddal a különböző országokban? I've never had the chance to see you dance or lead dances before today. So if you don't mind, I help myself to a seat in the audience. Látom, sok barátot szereztél. Yeah, everyone in Atlan has been such a pleasant surprise. I didn't know that Miss Shilona, who visited Master recently, was such a skilled craftswoman. I've heard that even the Archon goes to her to get tools made. Még az Archon is hozzámegy eszközöket készítetni. And to finally join the dance-off stage for myself. Oh, it's truly marvelous. The way the sound twists and poses with each turn of the knobs, and those constantly flashing lights. It gave me chills, but that was a pleasant feeling. Michelin also gave me a record of some unique music. She said that Fontanian devices can also play a record. I make sure to listen closely to it once I get back. Galani talált meg téged először? She was, and well, let's just say that I'm still getting my bearings on that one. When I first received her invitation, my reaction was, well, is this some new type of scam? Újfajta átverés. For surely, as I read on, I could feel her passion through the words written on paper. I've heard my fair share of earnest prayers. Such sincerity which comes from the heart cannot be faked. And sure enough, when our caravan arrived at this stop, I saw her rushing over on a surfboard. That's when I knew. This is the person I'm looking for. I'm sure we'll make great friends. After that, she dropped all the work she had on hand and took me all the way from the Big Power Springs to where the Children of Echoes live. We received some friends from Sumeru there, and then it was after the Flower Feather clan to take a boat to this resort. Igen, ez nagyon buelan is. It was like a dream. Of course, we still got plenty of time, so I make sure to continue enjoying my trip. Legyen meg az első tánc, legyen bizony. Mustafa, used to it already, eh, Vörös Lotus? I've got Melusines and Asha joining our teams of dancers this time. Look at them go. Gives you a real cozy feeling, doesn't it? Egy igazi... De burkolózós érzést ad neked, nem? De meleg érzés, melegem lennél, mert... Adhatnánk egy pár szót, Nusta? Oh yeah, sure. First off, I've got good news. Previously, I visited the collective of Planet to improve my boxing skills and enhance my core strength. And I wound up taking the chance to practice playing the drums. Pretty good at it nowadays, if I do say so myself. Ja, hogy néz ki, Janszár megtanította őt dobolni. Master Yanfei says that if I further improve my double pedaling and the compound rhythms, I'll be able to play even more avant-garde pieces.
hallám tőle az overkill-t. So if you're looking to put a crew together and can't find a drummer, I'll be up to help if you'll have me, of course. Abban a pillanatban, és akkor táncoljunk, kezdődjön a buli. Haha, that's the spirit. Unleash that passion and rock your body to the beat. Career comes bearing good news. Another party is about to kick off at the Easy Breeze Holiday Resort. This time, unexpected new guests will join the rhythmic ensemble and dance joyfully with us. Na nézzük, jönnek az elutasító oroszok. Nem. Még nem járunk a végén. And most passionate blessing. Tanci. Baszki. Jó, nem olyan nehéz. Akik direkt csinálják ezt. Magasan verem őket, úgy néz ki. Háromszorosséget ez az. Ez a beszéd 3090. Talán még nem gyűjtöttem ezt ennyit. Jó, elég gyenge volt a verseny itt. Sokkal erősebbre számítottam egyébként. De nem mindegy. Ja, tényleg azt a random csapatot is majd nem ártanám összehozni, még több cél. Biza. Na. Engem már nem utasítanak el. Nem tudják, hogy én vagyok, azért. Along this tune, when the meat first ferments, akkor a mély sör megerjed, akkor én meg megerjedek. Kikapcs! Kezdődjön az esás. Jó, hogy már erősebb a mezőny, sokkal. Jó, ketten már kiestek.
jönnek. Jó, nem csesztem el. Lesz a gyorsabb. Fú, jó. Rank first, de azért jó párat elcsesztem. Lisa végén nagyon elcseszte. Valahogy. De lehet, hogy ilyen rossz pontot tényleg csak mobilon lehet összeszerezni, nem tudom. Vagy annyira nem érdekli őket, hogy magas pontszámot érjenek el. Jó, beszélek még velük egy sort. Hello there. Hogy mennek a dolgok Hacsinával? To be honest, she reminded me of me when I just learned to dance. I am not talking about her skills, but more her state of mind. She loves dancing and she practices hard, but she still gets stage fright when she's in front of strangers. És sokat javult, mióta először találkoztunk. Where dancing is concerned, her potential is well beyond her humble self-assessment. Really, it'd break my heart if we couldn't polish that talent like a gem. I share all that I've learned with her. Hopefully that can help her overcome those little shortcomings of hers. Beszéltél Nilóval? Of course, she's a famous dancer from Sumeru, you know. Even if I hadn't accepted this invitation, I'd have gone looking for her sooner or later. I am Master's idol after all. Dance knows no boundaries and an idol must always push hers. That said, we haven't gotten to know each other as quickly as I did with our Atlantis friends. Too many fun places to visit, maybe. Either way, we haven't had time to have a proper chat. The dance steps, though, give you a sense of natural grace, like a flower bud in the midst of blooming. Dance steps are the most authentic way to reflect someone's personality, so I would guess that she's usually a quieter person. I think perhaps a soft approach to getting along with her might work best in that case. Nem mondom, hogy aggódnod kéne emiatt. After all, she's a friend from Sumeru and a famous dancer too. I think there might be some differences in our cultural customs and personal habits, no? She reminded me to take note of that before coming here. I borrowed some books to learn the basics of nationalist culture. That said, I didn't have much time to learn about Sumeru in detail this time. I should do my research over the next few days. Maybe ask Melanie a few questions. Akár most is. Remélem, hogy valamikor az életben el tudok jutni odáig, hogy ezeket mind kipróbáljam majd, ezeket a szételeket. És hogy vagytok így együtt? I realized that the two of them would mention all these techniques that I never considered before. In terms of time spent dancing and the number of performances they've done, both are way ahead of me. Though our dancing styles are different, I really want to learn from them and pick up new techniques. You've always taught me to push my limits and become a more well-rounded person. Furcsa, nem emlékszem, hogy mondtam volna ilyet. You never said it directly, but I've heard adventurers from all over say that you can solve just about any problem. They also say that when it comes to
academic qualifications, you would be rated as an expert in many different areas of study by artisans from Lioe, as well as academics from both the Sumeru Academia and that Institute Finginfontein. Azt nem mondom, hogy mi az, mert nem tudom a nevét. Már. And isn't there a saying in Liyue about leading by example? Well, I think you are doing just that. Úgy néz ki, akkor meg kell nyomni mostantól a dolgokat. Yeah, thanks, I do my best too. Akkor azt mondom, hogy nem mondanak többet, az akkor a búcsúzáson kívül. Seems we're missing some friends this time, aren't we? Oh, you mean Taranech and Uncle Scimitar? Ah, it's a shame, but they've been super busy lately. Something insane happened in Sumeru, damn mekkora. The huge relocation project was carried out in response. Fortunately, I heard that the dangerous pass and that they've moved back to where they used to live. Moving is always a massive hassle, never mind if you got to do it twice. Gotta sort your things, clean the house. Yeah, that stuff takes time. And given their personalities, I wouldn't be shocked if Taranech and Uncle Scimitar went to help others out once they settle their own businesses. So instead we've got some of the blazing beast. We're having a rather relaxed time. I have no doubt they'll be the first to show up next time though. I have the wine ready for them. Already do, in fact. Let's get to party! Az Rex, azért. Jó, hamarabb meg lesz ez, mint gondoltam. The wash of a sleepless sheep. But that's in celebration. Az álmatlan bárány figyelme. Ez egészet a kamera forog. Majdnem elcsesztem. Első vagyok. Még mind... Ó, majdnem. Hogy tudtam ezt így elcseszni? Vissza is előztem? Jó van. Jó, az a segrázós rész. Lehet, hogy többiek mobilról nyomják. Nem lennék meglepve. Milyen maximális pontszám? Jaj, a csapatostól is ad külön pontot, ahogy láttam. Érdekes.
Shares at the hem of the sea. Egy tónus, ami tetszik nekik. Na, végre melózinok. Beírtam a címbe. Itt az idő. Tökéletes. Ahol a Saurus láttalak? Tökéletes. Dance with me. Eddig a legjobb. Össze-vissza. Esélyük sincs. Successfully hit all beats. Na, ezt is ritkán kapom. Ez az első successful 1320-ért. És még csak egy good se volt. Egy simán good se. Visszamenjél a töltőképernyőn, döglött. Na. És akkor még... Ó, tényleg engénéktől is elbúcsúzunk. Dancing is so fun. It's fun. It's super fun. Does it make you happy too, Moo? Whoa. Anyway, I'm so glad Manaya invited us all here on vacation. This place is wonderful. I'll be sure to come back often. I've saved up a ton of Mora, so don't you worry, food, fun, it's all on me. Don't mention it. Thank you, ma'am. Hey, hey, none of the ma'am stuff. Call me Big Sis. Thanks, Big Sis Engin. You have been a joy today. Táncoljunk tovább! S hagyjuk a jó időket forogni tovább. That's right, let's recharge our spirits with this joyful music. Gyújtsuk fel! Yahoo! Hey there, Rush Lotus! Here's your dance party captain of the guard reporting in. Beszéljünk később. Is the spirit stir to dance? Go on then, show him what you got. Van so far, bizony. Ki kéne próbálni, megpróbálom majd. De előtte kis szünetet tartok, mielőtt folytatom. Okay, don't push yourself too hard, okay? Hello there. Vigyázz, ne kapjam szúrást. Are you worried that I'm wearing too many layers? Thanks, still I'm fine. The sea breeze here is really cool and the temperature is quite different at night.
I did ask my sister and father for their opinion before coming here, in fact. Jim felt that as a deaconess of the Church of Favonius, it would be best if I dressed formally for my first public appearance in Natlan. Én megállett volna abban a fürdősruhában. Én nem is nagyon láttam eventben, azon az egyen kívül, amit én nem vettem részt. Public appearance in Natlan. As for father, he reminded me that the sunlight here can be very intense, so I should watch for that. That's why I came to this party in the same clothes I wear to church despite the heat. Érdekes. Szórakozz előbb, Barbara, később csatlakozok. Alright, see you soon. Meg volt mindenki akkor? Nusztától is. Később jövök még táncolni. No problem, feel free to try the awesome food we've got at the party. Nothing like getting in the mood for a jig first, right? Kis jiggly. Starta-parta. Jó, egyszer se utasítottak el, ez már valami őrület. Traveling balls gentle rocking. That excitement burst free. Hogy is szórakozzunk! Mindenki kihullott. Újabb tökéletes. Állították volna nehezebbre is. Keszi, majdnem behúzta még a végén. Successfully mindegyikit. Kájnek is csak... Ja, neki csak gurra sikerült, úgy néz ki. Ha. És a vége. Akkor csak el kell érni a pontot, nem muszáj mindent kiváltani. Hey, yeah! My head's already full of music. Dance. Sway. So happy. Made some extra money too. Huh? Since when? Nosa was swamped, so I helped out her trainees and cleared out a few monster nests. In Natlan, fighting and dancing are equally exhilarating. I like it. Thanks for that, Marine. I wanted the rookies to get more training, but they still couldn't handle that mission on their own. I make them train harder when we get back. No need, they did great. Just didn't expect the nest to have 7 times the estimated number of monsters. And the Flower Feather clan pays pretty well. I even saved enough to get a gift for Eval.
But your vacation's about over too, right? A few more days and I start thinking about booking the return trip. No rush, we can still dance. Roxanne, Letteria, Shani and Frigius have all been competing for jobs lately, so I must steal their thunder. Then let's just keep dancing and keep having fun. When you're tired, eat. When you're full, sleep. No worries at all. The Melusines-a little colossaurus lined up and bounced their way toward the stage. A színpad felé mentek. What a lovely group of guests. Looks like you're enjoying yourself too, Nusta. És egy kicsit fiatalnak is tűnsz. Really? Then I suppose I must attend every dance party from now on. Egy kis Saurus itt maradt, Iktomisaurus, ha jól látom. Nem, Melusine, tényleg. Party from now on. I make sure those kiddos who call me ma'am or even auntie will one day realize I'm younger than them in spirit. And I believe fusion dance parties should be just like this one. If anything, they should happen more often. I'm all for making it a monthly tradition. Oh yeah. Ingen Marin is still. I've still got lots of vacation time. That said, don't you think the combat posting a sign to you are a bit much? Don't you worry about me. Master Rena makes over from me as instructor. She'll bring in a new batch of skilled rookies. That should free both Marina and Roxanne schedules. Jönnek a kezdők, felszabadíthatja Marinak és Roxanne-nak is a szabad idejét. Next time the dog is brewed, I'll be able to return to the village early. And remember, don't bring any weapons with you. You won't have anywhere to place them in your house. That's why we have a little spice-flavored bean paste before eating desserts. It completely changes the taste experience. For example, rose custard, even the kind with sugar content reduced to 1/3, will taste just as sweet as before, while its floral fragrance is intensified. Virágos egyéket jobban kihangsúlyozódnak. The medical text that Miss Glenfidia brought back from Nacre also mentioned this. Tiny amounts of spicy ingredients can activate one's sense of taste in various ways, enhancing the effects of the seasonings have. Spontaneous research also suggests that ingesting the right amounts of spicy ingredients can revitalize the body and quickly burn off extra energy. Ezt megjegyzem majd. Én is azért. In that case, those spicy appetizers that I brought. You can cut each small dried fish into 2 to 3 pieces, the perfect size for low sugar desserts. Oh, looks like you're getting on just great, you two. Ez egy módja annak, hogy a gondot eloldozzuk. Actually, we started out by talking about our common troubles. Tashin's delicious, but its flavor is almost intoxicating. By the time you realize something's gone wrong, you've got several empty plates sitting in front of you. Rájönnél valami nincs rendjén, már több üres tányér van előtted. Ami azért baj, mert nem szedted arra a tányérra. Egyrészt. Legyen annak a gondja, aki mosogat. Recently, the portions they serve at Goat Hunter have gotten much bigger, and every meal is enough to leave the knights fully satisfied. But for a member of the church like myself...
De egy egyházi tagnak, mint én. Wait, what is this about? Közben befüllel a fejem teljesen. Semmi olyasmi, ami valaha is. Gondot okozna neked, Pálman? Haha, perfect timing. Haha, perfect timing, nem kacsina mondja. And here I was hoping to butt in and say we'll work on losing weight starting tomorrow. You know, to stop the consensus from forming. I already reduced the sugar and cream content in the cakes and drawn up a healthy morning exercise plan for the next few days. I didn't expect that you already found your own ways around the problem. Ha, genius. In that case, let's use new stricken poppers dried fish to have ourselves a zero regrets included dinner. Did you prepare all this for us? I also got a plate of volcano cake for you and Paiman. I looked up the latest recipes and adjusted the ingredients. I hope it's to your taste. Cake hand-baked by Katrina. Paima will take her time savoring this for sure. Actually, wait a minute. Do I have some sort of gadget we can use to keep a small piece as a souvenir? Oh, you can finish it all. If you like another one, I can make it for you easy. Akkor azt megkóstolom. Alright, I have also prepared some drinks. Remember to cut it into smaller pieces so you don't choke. I forgot. How many dinners have we had together at this point? I wonder, our time together has passed slowly, that's so quickly. A fulfilling time that has passed like a dream. Hey now, I've said it before and I say it again. Happiness isn't short-lived if you make happy gatherings a regular thing. This is the happiest time of our lives and there'll be more such moments to come. You enjoy a feast with your friends. The relaxing gathering seems to have left you in a great mood. And with the abundance of exercise you've been doing while leading dances, the flavor of every dish is made impeccable. De van edzéssel, már táncolunk is közben. Minden étel íze bepárosíthatatlan. This goes double for Katrina's sake. The magic take all hard work has imparted not only sweetness but also an immense sense of ease upon those who eat it. Mindenki megkönnyebbül, aki eszi. Everyone makes a promise. When Katrina's cake shop opens, we bring the best gifts to the opening ceremony. Ajándékokat a nyitáshoz. Barbara és Nido még beszélget. Was Melanie and Katrina finished teaching the warriors of their tribes? How many months will that take? Anyway, you wanna visit the Grand Bazaar to have some fun? Meg szeretnéd látogatni a nagy bazárt egy kis szórakozásra? Of course, I'd love to try dancing with you on the stage you're the most familiar with. Not bad, Katrina. Even if we aren't friends, I'd have given your dessert 8.5 out of 10. I leave half a point for myself, which I give you once you've gotten even better at this. And the last point will be Worth Lotuses to hand out. Nem fogok rá egyest adni. I'd have only given myself a 6.5, really. And now that I've thought about how I baked the cake, I think I know what's missing. I do better next time. Igen, erről már beszéltem, ott jár le az idő. De csak azért is felolvasom mindenki jét.
csak a party szendék. Meg egy tea house lamp like concealed. A light and exquisite little standing lamp that can be carried away and used whenever needed. After Cromartie House took this design up, it quickly became popular amongst the people. Its base has a detachable grid plate from which the candle can be retrieved and changed out. It even has a specific fixed mount for candles, such that a candle will not fall even if you run with this lamp in hand. Of course, this also means that it will not set the lampshade on fire, which makes it very safe indeed. Nagyon biztonságos bizony ám ez. Úgy. Vannak azok az állatok. Nem azok az állatok, hanem másik állatok. Csak olvasni való van még itt, pedig. Ó, itt még a Mualán is, meg a Nidus is. De tényleg, hol a tökönbe? Addig keresgélem, amíg meg nem találom, komolyan mondom. Igen, szar elrendezés, basszus. Komolyan mondom, a Genshin a részletekben tényleg nagyon szar. Ezt ki kell mondani. Na, itt van Kachina. Party stand is shining gem. There's a stand is serving as a landmark for the dance party co-hosted by the people of the springs. The children of echoes in the flower pleasure calendar, the high easy brace resort berregelek. It faithfully captures the free-spirited movement. It's an expression of the children of echoes' featured dancer, Kachina. While she may be relatively new to the spotlight, Kachina's potential is well beyond her humble self-assessment. Barbara firmly believes that her talent will one day shine as brightly as a precious gemstone. Trying out unfamiliar steps and discovering unexpected dynamism in seemingly simple movements, it is this very thrill of artistic exchange that unites the event's organizers. Mint egy értékes, drága kő. Kachina ragyogni fog. Neighborhood lamp light fragrance. These beautiful lamps are placed around the Yashiro Commission headquarters. There are thin, long air holes hidden in corners of their wooden frames, and a small stone bowl meant to store bombs that sublimate easily into steam is mounted above his candle stand. As this lamp is lit, the clear aromas will diffuse into the air, contributing to greater wakefulness and clarity. These bombs also tend to be a good deal cheaper than entire scented candles, which are uncommon in Inazuma anyway. Amúgy se tudja, akkor Inazumában ez úgy néz ki. Barbara meg valahol itt volt. Hát de hol a tökönbe? Komolyan. Akkor mégis fölötte tette? Ez a nyomorult. Nem hiszem el, hogy nem találom.
lesz addig a streamnek, nem lesz vége, az biztos. Miért nem tudta ezek mellé tenni, basszus? Azok az a legközelebb mégis össze-vissza szarja. Megvan. Partisan the popular idol. The Easy Breeze Holiday Resort. It faithfully captures the sweet movements and expressions of Master's popular idol Barbara. Light, floaty and shiny. That's the feeling she gives off. No matter where they hear from, anyone watching Barbara dance would surely be moved to utter such praise. United Events organizers. Nagyon nagy tapsal fogadja az organizátorokat. Jöjjenek csak az ajándékok, ez az. És egy kicsit növelni a bitit. Más nem volt jó, 10, 15, 20. Ezért 30, 35, 40, 45, 50, 51-re. Nagyon jó. És meg egy 5-ös, aki lefavónia. Remek, azt a kardot is vagy valakinek beadjuk. Ez. Nem tudom, az még mindig áll le. Ja, az még van egy hét. Fontinália, még 8 nap. Nem által azt is megcsinálni. Egyszer biztos. Bizony meg lesz egyszer. Ezt ígérem, hogy az utolsó. Várj, mi? Az egyik Melusine itt van. Manaja és Mu. You won't be too sad anymore, will you, Mu? Well, you have to live happily, you know. That's how you make Ina happy wherever she is now. Raw. Akkor még Mu ellen itt is Kasina is ott vannak. Ja, akkor több karakter már nincsen máshol. Megtaláltam mindenkit. Egy Melusine az, aki kimaradt, az ott van, és a Koholla is. Na de csináljunk gyorsan egy kis kaját, csináljuk meg a napikat. Az a beszéd megvan mind. Gyönyörűk, Lemeli Ward. Tényleg vagyunk szokásosan pénzzel. 星と深淵を目指せ。無事今日の依頼を達成しましたね。ありがとうございます。これが報酬です。
tudom fejleszteni őt, de most már mindegy, lejárt az idő, titeket meg kurvá nem érdekel, hogy ha elvérzek Yanfeivel csatával, vagy nem. Legyen ez a ti hibátok. Akkor... az összes mehet bele, várjunk. Crafting megint. Blood Jade. 8 olyan szolventem van összesen, ez nagyon jó. Kiváló. Nem volt összesen csak annyi, akkor... ja, normáltakat feldolgozzuk. Artefaktok mennyire lehet rossz, nagyon rossz. Nem, mindegy, felviszem 8-asra az anyja keservibe. De ezek tényleg nincs ennél rosszabb. Mindegy, és most már nyomom össze-vissza. Jó, legyen küszöm 8-as. Fordulatra rohadjál meg akkor. Legjobb. Adok rá egy szintet, mert nem vagyok annyira spúr. Csak egy nagyon kicsit. Vicitünk nincs. Jó, akkor egy volt a fejlesztője. Mégis kaját vele. Tofu. Egy 4-et legfeljebb. Majd ameddig kiadja a törvényszerű tofut. Nem mindegy, akkor nem. Ide megyek. És nem tudom, milyen szett kell neki. Megint csak. Glittering Street. Ezt a fát meg innen. Köszönöm. Ez a Glittering Street, nem? Ez a fátlan. Hogy bizony. Akkor valakit megint eltávolítok. Ez egy 2-t. Az is kell valamikor. Nem a lepót. 1.
点につ Várja. Ja, bányászás még. És mennyi 5 furnishinget kiveszek? この同点も Hol volt az a mocskos? Basztus, már elfelejtettem, hogy mi kell. Fölvepenrek. Megrekkenő hőséges. Fölvepenrek volt, ugye? Azt hiszem. Innen meg azért... Az mindenképpen kell. Köszönjük a vételét. 同点につ Ó, tényleg ide le lett téve ő már? この商店街はたとえ祭り期間中の客足でも経営に問題は出ないだろう。どうやら工夫をたくさんしたようだな。もっと多くの店を建てる予定はあるか？私が法律面で支援するぞ。 Na, innen is kaptunk legalább még goldot, igaz, csak egyet. Így nagyon jó, így jó. おや、これは珍しいお客さんだ。こんにちは。その顔からして面倒事はないようだな。まったく、モラが稼げないじゃないか。 Jó reggelt! おはよう。私みたいにテキパキしろよ。 Lehetnék is enthusiastikabb, bocsánat, Yanfei, de megdöglök. Éppen. Ha nem baj. De csak egy kicsit. おや、これは珍しいお客さんだ。こんにちは。その顔からして面倒事はないようだな。まったく、モラが稼げないじゃないか。 És akkor jó ét. おやすみおやすみ。もし夢で法律の抜け穴を見たら私に話すんだぞ。 Nem tudom, mire tenni, nagyon jó. A stream vége szévével úgy néz ki, hogy ezt a kutyát megnyomasztom. És még a levelet. Someone to watch with. Now, this is what I call good timing. I'm in Fontaine on business and I just happened to arrive during the Fontinalia Festival. Még szállítsák nem láttuk őt, basszus, ez nem hiszem el. Így beszélnek a karakterek, de még egy anekdota erejéig se találkozunk velük, annyira helyes. You were part of the film crew last time, weren't you? No need to look so suspicious. I obtained that information through entirely legal and fully compliant means. I don't spend every waking hour buried in law books the size of paving stones, you know. I'm also a devoted reader of the Steambird. Besides, news about you tends to travel fast. So, will you be involved again this year? And is there anything you can tell me about the films? Nothing confidential, of course. I'm simply interested in which ones feature anything related to the law. Once I know the screening times, I can arrange my work accordingly and enjoy them without distraction. Better yet, perhaps you could join me.
Having plenty of crisp snacks and refreshing drinks. Good company at the movies should always come prepared after all. Well, shall we go? Na hát akkor menjünk. Úgy bizony. My way. Yanfei specialty. The dish is essentially crab roe tofu, done to an incredible degree of regularity. Its dimensions and flavor are all faithfully rendered according to the crab roe tofu laws. In the recipe with not a single letter omitted. Egy betűt se kihagyva belőle, ilyen szépen 5x5-ösbe. És akkor úgy néz ki, hogy ennyi lett volna a mai stream. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Ha tetszett, iratkozzatok fel, vagy lájkoljatok, amit akartok, vagy kövessetek be Twitch-en, vagy ha teljesen elment az eszetek, akkor iratkozzatok fel Twitch-en. Ezt még gyorsan bányászok egyet. Ja, és múltkori streamben, mikor azt kívántam a... Nem tudom melyik cégnek, melyik cég mögött álló befektető családnak, hogy remélem egy nap kiírtják őket. Elnézést kérek. Az alfabetre gondoltam, nem az entropikra. Ezúttal is elnézést kérek, hogy összekevertem a két céget, de az alfabet mögött álló befektető családot igazán kiírthatnák. Különösen miután utána olvastam az alfabetnek, és kb. Egy 3 évvel ezelőtt megjelent cikkben írták, hogy az alfabet, ami a Google mögött áll, ami a YouTube mögött áll, az egyik nyomorék brit befektetője konkrétan követelte a Google-ön, vagyis az alfabeten azt, hogy csökkentse a dolgozóiknak a fizetését. Őszintén egy ekkora féregnek azt mond kívánni, hogy dögöljön meg, vagy azt kívánni, hogy lőjék agyon, szerintem teljesen normális. Na de mindegy, legközelebb. Szűnapos megnézek. Még egy ilyen világban egy befektető ekkora arcot megenged magának, a halálát kívánni, nem tesz semmit. Dögöljön is meg az olyan. Na de legközelebbi szülinap, Yanfei augusztus 8-án, és énből 10-én, akkor számítatok majd legközelebb streamre, vagy talán egy picit előbb, de azzal én egyelőre rohadtul nem számolnék. Szóval addig is menj már vissza, annyira utálom a YouTube-nak ezt a fostos felületét, szevasztok!